Hello mindenki, újra itt vagyunk és folytatjuk a túlélő szigetet. Egy kis FPS laggal. Túlélést a szigeten. Kéne egy filmet csinálni. Húha, mi ez a FPS? Túlélés a szigeten. Közben itt beért a farmunk. Hogy mi ez? Most is távolin vagyok. Nem normál, akkor jó. Fut az utórend, vagy mi van? Ilyen langos. Nekem mire? Mire? Na. Nem tudom mi ez a marhalag. Hát lejjebb veszem az FPS-t. Ez így kaki. Lejjebb vettem 30-ra. Aztán hogy... Ezt mikor aktiválja, azt nem tudom. Na, szóval. Úristen, de hülye néz az itt ki. Akkor 10 feladatból megvan a 20 plusz ablak, a 10 könyvespolc. A föld alatti fafarmon dolgozik a Matyi. A kaktusz farmot pedig minden bizonnyal nem sokára kezdetét fogom venni a kivitelezésének. Nincs másik fülhallgatom. Mire az neked? Luxus. Akkor csak neked 264 stone bricket, amit mondtál. Oké. Ja igen, közben megjegyzik, hogy Matyi régi álma. Hát a videót látja, csak egy kicsit nagyobb legyen a kihívás. Stone, gyémánt, szén, Minecraft, stone, diamond, egyenlőre nem. Akkor kaktusz és vödör. Vödröt csinálok, földem egy kevés van. De úgy emlékeztem, hogy nem megyek rá, itt vannak. De hülye vagy, és még víz is van bennük. Én barom. Na. Föld. Nincs földünk. És becsukódik előttem. És mi van? Istenem, hülye bokit. Na. Ennyi. Hova tervezed a házat? Ide mellé? Hallod? Akkor oké. Akkor a kaktusz, az vár itt. Ezt a bányát itt kiiktatom, ami itt van. Nem, előtte fát vágok. Túl sokat akarok egyszerre. Ezt nem érem el. Nem tudom, de örülnék, ha megtalálnám azt a ilyen rossz kurátor kincsit. Na, elvileg ez itt megvan. Ja, néztük a videóba, hogy lényegében mit is kell keresnünk már. Csak így laszkurátor az oké, de egyáltalán mi az?
komolyan? Hol vagy? Jó van, csak én veled tartok itt, fedezlek hátulról, na. Ne stresszelj. Hoppá, nem tudom mi ez a kevés FPS. 13. Nem tudom mi ez, Mate. Na végre. Oké. Na. Én nem tudom, na most már megy 120 FPS-sel. Nem veszem a videót, akkor ott kiírja, hogy megy ilyen 300-400-ó. Elindítom, na most 60. Az jó. Nem tudom mi ez, sose szokott ennyire ugrálni. Lehet, hogy az a gond, hogy wifi-n vagyok. Bár nem tudom mennyire befolyásolja. Már ilyen hama. Ghoston? Ja tényleg. Van egy gyújtónk? Azt mondtam. Na mindjárt amelyik utánad, jó? De azt várj meg, hogy a kamera is vegye. Nem a kurátor kincsét. A kurátor kincsét. Elég jól állunk nyers anyagilag. Elég jól állunk nyers anyagilag. A nyersanyagi szempontokat tekintve sok avas. Az igaz. 3 szintes vagyok, abból mit fejlesztjek? Kardot? Mindegy. Élesség 1. Sín most nem kell. Nekem volt itt, na, tényleg ez volt a tervem. Akkor leszedem ezt a bányát, amit itt először indult. Először kivágom a fát a tetején. Nem tudom mi ez, de én ezt így lesziszolom. Eltávolítom. Storno. Még az alsó. Na, hogy ez? Pók. Olyan jól fogja venni, olyan jól fogok tölteni fel, mint az utóbbi napokban, akkor lehet, hogy egy-két részt meg feltolok HD-ba. Amúgy Full HD-ba veszem fel, nem 480 pixelbe, csak annyiba rakom fel, mert elég szar a netem. Ha megjegyzem. Na, mit akartam? Ide akartam. Még egy kérdés. Melyik felére a háznak? Jobb vagy bal? Bal vagy jobb? A francba. Ide terveztem a kaktusz, ezért akármit. Azt mondod, hogy csákányú szedjem a kaleit, de nem, mert izével kell. Alsóval. Persze. Na akkor ez valahol ide lesz. De nekem meg karot ezek lej agyag, mert nagyon kevés. Szedtem 24-et, ez nagyon kevés. Ez csak 6 darab tégla. Csak 4 lépcsőt tudok csinálni. Húha, közben itt élelemforrásokban 6. És mondanám, hogy régebb óta Minecraftozok, mint te, de ugye... Na, hogy egyszerre kezdtük. De utána azt behoztam.
hoztam. Tessék? Mikor? És ez mikor volt? Az ugye, hogy kihúzod a mikrofont, én meg itt beszélek. Aha. Alibinek se rossz. Meghalsz! Mikor így sprintelve futsz a creepernek, akkor jó messzire eldobja. Ennyi vagy. És még egy tráper. És egy scary is itt van. De hagyjad. Ez jó lesz. Jó buli lesz. Party hard. És itt közben letapadtam a búzát. Mindjárt csak a kis disznókat. Nem én, hanem hogy úgy. Most már jó. Nem tudom, mióta előbb abban, most már gond nélkül veszi. 60 FPS-e. Mennyi pok. Megnőtt a kis disznók, már csak 3 volt. Na most már úgy, csináljátok fő egymást. Ma van 2 kis disznónk. Gyarapodik a család. Valaki elkezdett durván szedni. Elvileg igen. Nem vagyok ennyire otthon spawnerokba, de szerintem igen. Megcsinálom a kaktuszalot, amire már egy éve várok. Hogy állsz a kincsel? Kommandóval? Recon, nem? Én ezt itt ki akartam fákjázni, közben csak elfelejtettem. Hogy jössz te ahhoz szid a pókokat? Milyen jogon szidottál pókokat? Milyen alapon? Aztán 2 hétig nem beszélek, hogy vigyázz. Nem igaz. Creeper. Mit? Nyugi, nem fogom. Azért mondtam. Amit én mondok, azt sose vágom ki. Azt vágtad, hogy nem vágom ki. Elég nagy lett a szigetünk amúgy, vagy nem tudom. Alapból egy kis sziget, de most úgy extra nagy lett. Ez itt meg clay, vagy ez itt nem clay. Mintha egy bánya lenne. És tudom, valószínű, hogy az. Ez itt ki van vezetve? Bányát, de itt már jártunk, azt ismerem. Hát... mindegy, visszamegyek. Nincs talán a minecart? Nincs. Van megy a mikrofonod? Beszélj! Ma megy a mikrofon. Az úgy jó lesz, hogy visszanézem a videót, és úgy 2 percig nincs hang. Megint a nyombattás, tegelj meg. Nem mondott, hogy teli volt a inventory, és nem tudtam fölvenni a követ. És hogy a clay-t, úristen. Ez katasztrófa. Becsapódott az ajtó.
az nem. Csinálok neked itt egy gyapjút. 32-re futottak. Gyapjút sikerült kreálnom. Most nem. Betettem egy gyémánt csákánt az anyja, úgyhogy ne nyúld le. Gyémánt csákánt tettem be, azt ne nyúld le. Túlfokozott, vagy mi az? Az mag benne biztos. Nekem meg túlfokozott gyémánt csákányommal. Ez nem rossz. Not bad. Azt hittem azt mondod, és ez még mindig nem minden. Ilyen top-sors szöveg, tudod? Kettős vizet egyet kap? A vadszállna megkiállnak, de egyfajtában csapkolódik az ajtó. Hú! FPS gondok. Kál föl a nap. A kaktusz farm alatt mekkora kaktusz farmot értnek? Hogy ilyen 4 kaktusz, vagy 6, vagy 1? Ez így oké? Okay? Inkább így. 256, 1024. 512-t kihagytam. Hülye kaktusz megszúrt. Nem igaz, hogy megint leesik. Ha itt tenném, hogy innen... És kerítést? És kerítés bejáratot? Ez itt miért nem oké? Okay? Megfontolom. Mindjárt szerintem az meg menni fog. Ez már menni fog. Kaktusz farm. Remélem, hogy ez így oké. Okay. Ha nem így, akkor majd jönnek a kommentek, hogy mekkora béna vagy. Az lehet. Miért is? Na, akkor... Lényegében akkor már kaktuszfarm is megvan, akkor ezzel lényegében 3 feladatot teljesítettünk. Jó, van egy olyan vasútrendszer, hát itt van nekünk egy vasútrendszer, aztán hogy ez mennyire van kész, vagy mennyire se, azt nem tudom. Jobban kiépítsük nyilván, de valamilyen szinten annak lehet tekinteni. Valamilyen szinten. Mit mondtál? Valamit mondtál, hogy kerítést, vagy mit mondtál? Van 50 kerítésem, és a bejáratot megraktam. Szerintem az itt innen tudok szervezni. Kaka. Elég egy kapu? Állj ma. Kiürítem az inventorimat, innen átviszem a fát. Még nem?